Stílusgyakorlatokkal folytatjuk, a színészek egy korábban kapott szöveget értelmeznek az általunk kért műfajok szerint. De miután improvizációs műsorban vagyunk, nyilván úgyse tanultátok meg. Azért én kiosztom, és gyorsan egy laza összeolvasással kezdjük, ahogy szoktuk, ami nyilván a szereposztást is majd. Szakács, pincér, szakács, ellenőr, ellenőr 2. Szakács. Tőkehal szemkész. Epés pacal. Adom. Pataleves. Jön a papa. Járványügyi Belép a konyhába 2 ellenőr. Járványügyi ellenőrzés, senki nem mozduljon. Azt kizárt, kint várják a patát. Kint mindenki ájultan fekszik. Ugye mit? Az epe friss, a pata hammas. Az előbb még senkinek nem volt semmi baja. Hát most van. Nem a mi hibánk, maguk ettek? Igen. Látják, ugye, hogy... Ellenőr egy összeesik. Mondtam! De akkor sincs igaza, mi is ugyanezeket esszük. A pincér is összeesik. Úristen, most mit csináljunk? Rájöttem, a pata. Romlott a pata. A szakács is összeesik. Akkor jó, én nem ettem patát. Nos, tehát egy extrém étteremben vagyunk, ahol 2 ellenőr érkezik meg. Egy kis átgondolás után, meg szövegmemorizálás után természetesen lehet szokás szerint súgókat választani az első sorokból. Csináltuk, hogy így lebuktatjuk magunkat. A szakács, vagy szakács. Köszönjük, köszönjük. Gondolkodás nélkül dobd föl. Tőkehalszem. Hát akkor lássuk a szituációt, a jelenetet. Színész legendák. Jó. Én meg vagyok. Honti Hanna. Én Latinovics Zoltán. Akkor én... Jaj, de nem jó, én nem tudom. Dajka Margit. Jó, legyen Dajka Margit. Csabi? Kabos Zsula. Na jó, lássuk. Az én drága, kedves kis Epés pacal. Adom. Pataleves. Jönnek már az ellenőrök, úgy lám. Mit nekem ellenőrök? Járványügyi ellenőrzés. Senki nem mozduljon. Igaz, kedves Tóth? Akarom mondani, hogy Tóthné, maximum Tóthné. Az lehetetlen. Drágám, kint várják a patát. Hajmási Péter, Hajmási Pál! Az az igazság, hogy kint ott már mindenki kész van, főt van. Elájult oda ki mindenki. Az epe friss! A pata! Haneba! Nem úgy, mint maga kedves. Az előbb még senkinek nem volt semmi baja. Hát most van. Bizony, azt kell, hogy mondjam, hogy most tényleg most van. Mindenkinek baj van. Odakint baj van. Mit mondasz, Hugo? Földobott pata? Földedre hullva. Fura buki, ez az ellenőr! Intellektus. Azért volt, jön nekem ide! Elég patató. Ez egy rossz választás volt, ez a Hanna! Nem elég maszkulin! De az! Az a baj. Elkanyarodtunk a főcsapás irány!
Miért jött? Ilyenkor legjobb, ha énekelünk! Gógris! Tudom én, hogy... Magók fia vagyok én. Azt... Nem a mi hibánk! Meg a góg, meg magók! Fia! Maga ugarjon a nagy bőgőbe! Na most Zoltánkám, most mondjon valamit, de gyorsan, mert most már... Maga menjen, hagyd már én! Jó, a hagymával, nem viszem már, hogy van. Azért mondom, ha itten ellenőriz nekem, mi a szöveg az itt találja meg! Most már tényleg maguk ettek. Micsoda, nem hallom! Maguk ettek! Maguk ettek? Igen. A hagymával, és aztán... Látják! Az az igazság, hogy... Hát, mit mondok? Ugye, hogy? Ugye, Hát, hogy? ugyehogy? Itt ülök csillámló sziklafalon. Szépen szabad a kollégám. Csak nem értem miért. Tévedtünk. No, mondtam. Orsi, ezt tudom! Speciál! Ha most aztán szétettem! Mondj valami bölcset. Kérem. Na most viszont mondhatom! Mi is ugyanezeket esszük. Mi is ugyanezeket eszünk! A hullát kihúzzuk. Igen, az húzva van! Ahogy gondolják, de itt nagyobb a baj, mint ahogy gondolják. Hoppá, Margitka is úgy látom, hosszú lett. A legjobbjaikat vesszük! A hosszú harcolat. Hát így, Hanácska, nagyon... Megadja a módját! Rendkívül artisztikusan, meg én ilyet úgy láttam. Gógris, magók fia voltam. Az Úristen, na most mit csináljunk? Meghaltam. Látjuk, gyönyörűen halt. Hűs. Hanna, jó a spiccem. Kicsit spicces! Ó, ti hűs patakok. Folyjatok csak, folyjatok. Ha még egyszer beagonizálsz, a tűsargó cipőmmel nyomom ki a szemed! Épp a művésznő készül egy nagy halálra. Mutassa, drága művésznő, hogy hal meg egy igazán nagy primadonna? Mutassa meg, kérem. A pata! Mi van a patában? Jó, berragadtam el! A body pénekben jobb lettem volna. A body pén. A pata! Hallj már meg. Haj! Ez jó mondod, most ezt jól mondod, haj! A pata! Menj már a patába! Most már tényleg, ez most a... Patázd már el! Patázd már el, de most már tényleg ideje lenne már elpatálni. Szakad a hártyám. Melyik hártyája, kedves? Melyik kedves? Művésznő? Ha netán még valami mondani valója bárkinek volna. Gógris, magók fia vagyok. Ebben majdnem biztos voltam. A két primadonnának annyi. Köszönjük szépen. No, én hála Istennek nem ettem a patából sem. Nem ettem semmiből sem. Itt patakokban ömlik a víz! Én csak ettem hagymával. Hölgyeim és uraim, ennyi volt mára, ne felejtsék.